Rákad fruit? Rákad, ja. Nagy kapás volt. Kurvára. Mi volt? Fölrántotta? Nézd már a kamerába. Na, mesélj már, mi történt. Na, hallasz, fruit? Geci, mit fogott? Fogtam semmit. Anyád, ott van egy kis hal, geci. Na, mesélj el, mi történt. Na, Geci volt a hal! de mi volt? Mi történt? Kapás volt? Tudjuk, hogy előtt. Na, de kapás volt? Hogy meg? De mit csinálsz a hal? Mit az meg? Elvitte nagyon? Tedd már a faszakon telefon, jó? Jó, ha ingyen elrakom, csak dobjál már, vagy csinálunk egy jó videót. Úgy a gecibe. Tedd már el, kurva anyád! Mindjárt. Forog nincs sajt meg. Freudnak ennyi volt. Rákat hallod volt. Kapott egy piercinget ahol a szájába? Kössek neked egyet? Freud. Jó, mindjárt. Mesélj el, mi történt, utána kötök. Tedd már ezt a kivazott telefon. De várjál már! Na nézzük, hogy szerel a mester. Itt volt, nincs sajt, hallod van.